Ez az angol ellentét párok sorozatnak az utolsó része. Nézd végig, mert a végén lesz egy kis plusz is. Increase, növel. Decrease, csökkent. Approve, jóváhagy. Reject, elutasít. Allow, engedélyez. Forbid, tilt. Accept, elfogad. Refuse, visszautasít. Include, tartalmaz. Exclude, kizár. Expand, bővít. Shrink, zsugorít. Connect, összeköt. Separate, elválaszt. Preserve, megőriz. Waste, pazarol. Create, létrehoz. Destroy, elpusztít. Csináltam egy dokumentumot, amiben összesen 50 ellenpár van benne, ezeket is beleértve. Megtalálhatod a linket a biomba, ahol ingyenesen letöltheted ezt a Patreon oldalomon.